Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Chari Jaya Kunja Bihari Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Jamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Jaya Jamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Vanachari Jaya Kunja Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare
Madhava. Jaya Girivaradha. Jaya Radha Madhava, Radha Madhava Radhe. Radhe Shyam, Radhe Shyam. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Nitai Gaura Haribo, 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 Gaura Haribo. Shri Guru Nitai Gaur Premanandi Hari Hari Bol. Jayam Vishnu Bhad Paramahamsa Parivajikacharya Varya. The Stota de Sata Shri Srimad is Divine Grace. Bhai Charnada Bindu Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki. Jayam Vishnu Pad Paramahamsa Parivajikacharya Varya. The Stota de Sata Shri Srimad is Divine Grace. Singha Guru Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki. Ananda Koti Vaishnava Vrinda Ki. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki. Prem Sikoho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Ki. Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Radhakun Shamakun Giri Govardhana Ki. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Mayapur Navadvip Dham Ki. Shri Purushottam Ketur Jagannath Puri Dham Ki. Ganga Mai Jamuna Mai Ki. Bhakti Devi Tulsi Maharani Ki. Shri Shri Radha Shama Sundar Ji Ki. Shri Govardhan Lal Ji Ki. Shri Dalitai Vijay Gauranga Ki. Sankirtan Yagya Ki. Brihat Mridanga Bhukta Shivisham Ki. Gopremanandi Samaveda Bhakta Binda Ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru Varanga. All glories to Srila Prabhupada. So before we speak on Bhagavatam, my Guru Maharaj instructed me I should recite some prayers, which takes about 5 minutes. Maybe if you know some of the verses, you can recite with me. Mielőtt a Bhagavatamból beszélünk, a Guru Maharajom arra utasított, hogy bizonyos verseket mondjak el. Ez kb. 5 perc, hogyha tudjátok a versek egy részét, légy szíves, mondjátok velem, imádkozunk együtt. Narayanam namaskrityam naramshchaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayam udirayat vede ramayaneschaiva purane bharate tata adhavande chamadye chahari sarvatra giyate mukam karoti vachalam bhangum langayate girim yat kripa tamaham vande sridhurum dinataranam Paramananda Mādhavam. In Orissa, in the villages, they have traditionally what they call Bhagavad-tungi. Az orisszai falvakban hagyományos módon van egy olyan úgynevezett Bhagavad-tungi. And before television, ez a TV előtt. Everyone would come together every evening and they would hear the Bhagavatam. Minden este összegyűltek, mindannyian, és a Bhagavatamból hallottak. So this is a traditional song they sing before they read the Bhagavatam. My Guru Maharaj grew up with this song and he used to recite it before class every day. Ez egy ilyen tradicionális ének, amit a Bhagavatam elmondása előtt szoktak énekelni. A Guru Maharajom ezzel nőtt fel. Paramananda he Mādhavā Padurāvichē Makaranda Se Makaranda Pakori
Chakajalankapadaye Manamo Rahu Nirantare Manamo Nirantare Rahu Hare Krishna Bole Jiva Jao Hare Krishna Bole Jao Jiva Moteru Dada Radha Dava Moteru Dada Radha Dava Moteru Dada Radha Dava Dharma Projita Kaita Vota Padamo Nirmatsaranam Satam Vedyam Vastavamatta Vastu Shivadam Tapatrayon Mulanam Srimad Bhagavate Mahamune Krite Kimva Parayishvara Sadhyo Vidyavarudyate Chakuti Vishu Shushu Destructionat Nigamakopato Galitam Phalam Suka Mukadamita Dravasam Yutam Pibata Bhagavatam Rasamalayam Mahorohora Sika Bhuvahuka Anarto Pasamam Sakshat Bhakti Yogam Madhoksaje Lokasya Janito Vidvams Chakre Sattvarta Samhitam Yasham Vaishyamanayam Krishne Paramapurushe Bhaktirupadyate Pumsa Shoka Moha Bhayapaha Srimad Bhagavatam Paranamamalam Yad Vaishnavanam Priyam Yasmin Paramahamsamekam Amalam Gyanam Padam Giyate Tatra Gyana Vairagya Bhakti Sahitam Naiskanyam Aviskritam Tachchinvam Supitam Vicharana Pado Bhaktya Vimuchanadaha Artoyam Brahmasutranam Bhadatartha Vinirnayaha Gayatri Bhasharupo So Vedartha Paribhrimitaha Sarva Vedeti Hasanam Sadam Sadam Samudritam Sarva Vedanta Sadam Hi Srimad Bhagavatam Ishyate Tadrasamrita Triptasyanam Yatra Sarvati Kuchit Krishna Bhakti Rasa Swarup Shri Bhagavata Tate Veda Shastra Hoite Parama Mahadva Chari Veda Upanishade Jata Kichu Hoya Tara Arta Lena Vyasa Korila Sanchaya Jai Sutre Jai Ruk Vishaya Vachana Bhagavate Serum Shokani Bandana Jivera Nishtara Lage Sutra Koilo Vyasa Mayavadi Vasha Shunile Hoya Saranasha Jaho Bhagavata Pada Vaishnavirastane Ekanta Shrikara Chaitanya Charane Bhagavata Jainamane Sejavana Sama Tada Shasta Achi Janme Janme Prabhu Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Bhagavate
Vasudevaya. Hey, Peter, do you mind getting me a pillow for my feet? It's cold. And if there's one of those round pillows, that would be good too. Thank you. Reading from Grantha Srimad Bhagavatam. This is Canto 5. Thank you. Give me the round one. Just hand it to me. Thank you. A Grantha Srimad Bhagavatamból éneklünk, olvasunk. Az 5. ének 14. fejezet 4. versét. Chapter 14, text number 4, which is a prose verse. So. Yata yanut vatsaram krishyamanam apyadagda bijam chaitam punar evavapana kale gulmatrina virudbhir ghavaram eva bhavatjevam eva grihashrama karma chaitram yasmin nahi karman yut itsadanti yadaya kama karanda esha abasataha. You can do the word for word synonyms, please. Repeat. Yata. Mint. Hi. Bizonyára. Anuvatsaram. Minden évben. Krishyamanam. Krishyamanam. Felszántva. Api. Bár. Adagda bijam. Melyben a magok nem égtek el. Chaitram. A föld. Punaha. Újra. Eva. Bizonyára. Avapanakale. A vetés idején. Gulma. Bokrokkal. Trina. Fűvel. Virudbihi. Folyondárokkal. Gavaram Iva. Mint egy liget. Bhavati. Válik. Evam. Így. Eva. Bizonyára. Griha ashramaha. Családi élet. Karma chaitram. A cselekedetek mezeje. Yasmin. Amelyben. Nem. Hi. Bizonyára. Karmani utsidanti. A gyümölcsöző cselekedetek megszűnnek. Yat. Ezért. Ayam. Ez. Kama karandaha. A gyümölcsöző vágyak raktára. Esha. Avastaha. Ez a hajlék. Translation. Every year the plowman plows over his grain field, completely uprooting all weeds. Nonetheless, the seeds lie there and, not being completely burned, again come up with the plants sown in the field. Even after being plowed under, the weeds come up densely. Similarly, the Grihastha ashram, family life, is a field of fruitive activity. Unless the desire to enjoy family life is completely burned out, it grows up again and again. Even though camphor may be removed from a pot, the pot nonetheless retains the aroma of camphor. As long as the seeds of desire are not destroyed, fruitive activities are not destroyed.
A szántóvető minden évben felszántja a búzaföldet, és gyökerestül kiírt minden gazt. A magok azonban ott maradnak, és mivel nem égnek teljesen el, újra kihajtanak a földbe ültetett növényekkel együtt. Még miután a szántásnál a gaz a föld mélyére kerül, azután is újra kinő és burjánzik. A grihaszta ásram, a családi élet ehhez hasonlóan a gyümölcsöző cselekedetek mezeje. Ha valaki nem égeti el teljesen a családi élet élvezetére irányuló vágyát, az újra és újra kihajt. Ha egy edényből kivesszük a kámfort, akkor az illata még ott marad. Az illata továbbra is benne marad. Amíg a vágyak magjait nem pusztítjuk el, addig nem szűnhetnek meg a gyümölcsöző cselekedetek sem. Reading from Srila Prabhupada's purport. Unless one's desires are completely transferred to the service of the Supreme Personality of Godhead, the desire for family life continues even after one has taken sannyas. Srila Prabhupád magyarázata, amíg valakinek a vágyai nem irányulnak maradéktalanul az Istenség legfelsőbb személyisége szolgálatára, addig a családi élet utáni vágya nem szűnik meg még azután sem, hogy a szannyászrendbe lépett. Sometimes in our society, ISKCON, a person out of sentiment may take sannyas, but because his desires are not burned completely, he again takes to family life, even at the risk of losing his prestige and disgracing his good name. Szervezetünkben, az ISKCON-ban előfordul, hogy valaki az érzelmeire hallgatva a szannyászrendbe lép. Mivel azonban vágyai nem égtek el teljesen, újra a családi élethez fordul, azt kockáztatva, hogy elveszti tekintélyét és beszennyezi jó hírét. These strong desires can be burned out completely when one fully engages in the service of the Lord in devotional service. Ezeket az erős vágyakat akkor lehet tökéletesen kiégetni, ha valaki teljesen átadja magát az Úr odaadó szolgálatának. Goragraganya ganagotra goloruharam Goranga gudatama gopyada kolpa briksham Gopala gada ratidam Yati singha gora govinda deshi kavaram Satatam namami. Srila Prabhupada here is speaking about some problems in ISKCON. Srila Prabhupada itt az ISKCON-ban előforduló problémákról beszél. Sometimes Srila Prabhupada called the ISKCON society a great experiment. Néha a mi ISKCON-unkat Srila Prabhupada egy nagy kísérletnek nevezte. It's quite an amazing thing to take, it's not just Krishna consciousness, but to take Vedic culture from India and bring it to the West. Elég izgalmas dolog fogni a Krisna-tudatot, és nem csak azt, hanem a védikus kultúrát is, és mindkettőt elhozni nyugatra. I've been living in Orissa and Jagannath Puri for 32 years now. 32 éve vagyok Orissában, Jagannath Puriban. And in many ways, the culture there it's like our ISKCON. És sok tekintetben az ottani kultúra, mint az ISKCON-unk olyan. Except it's more established. Csak jobban meg van alapozva. And people understand the subtle nuances and things which we don't understand so much here. És az emberek értik a finom dolgokat, amit mi nem annyira értünk itt. Bhaktivinoda Thakur in Harinam Chintamani, he describes as two types of persons. Bhaktivinoda Thakur a Harinam Chintamaniban leírja, hogy kétféle személy van. He calls them the Bahirmukh Janas and the Antarmukh Janas, or the external persons and the internal persons. A Bahirmukh Janáknak és az Antarmukh Janáknak nevezi őket, vagyis a felületes és befele forduló személyeknek. And most people in this world are Bahirmukh. Their vision is something external. És ebben a világban a legtöbben felületesek, a látásmódjuk felszínes vagy külsődleges. So in this great experiment of ISKCON, many new people are coming, and for the most part, our vision is external.
ebben a nagy kísérletben, az ISKCON-ban sok ember, sok új ember jön, és a legtöbbünknek külsődleges a látása. Sometimes I look on Facebook, on devotees' pages. Néha nézem a Facebookon bakták oldalait. And they have pictures of what they looked like before they were devotees. És olyan képeik vannak ott, amik azt ábrázolják, hogy hogyan néztek ki, mielőtt bakták lettek. And some of them are quite extraordinary. És néhányan nagyon különlegesen néznek ki. And then we come to ISKCON and we shave our head for the men and we put on dhotis and saris and we look very nice. És aztán eljövünk az ISKCON-ba, és leborotváljuk a fejünket, felvesszük a dótit, szárit, és nagyon szépen nézünk ki. And sometimes we even convince ourselves that now I'm a completely different person. És néha még magunkat is sikerül meggyőznünk, hogy most teljesen másmilyen lettem. And that often goes on until someone gets married. És általában ez addig tart, amíg meg nem házasodunk. And then their old samskaras, their old previous type of conditioning, it comes out. És aztán kijönnek a régi szamszkárák, a régi korábbi feltételekhez kötöttségünk. That's not so bad in Grihastha ashram. Ami nem olyan rossz a Grihastha ashramban. It's not good. Nem jó. But it's not so bad because we have that safety net under us of that ashram. De nem olyan rossz, mert ott van az ashramnak a biztonsági hálója alattunk, hogy elkapjon. And Srila Prabhupada said sometimes, as long as you're with your wife, you're with your husband, you stay together, and you practice Krishna consciousness, then there's some hope. És Prabhupád mondta, hogy ameddig a férjeddel vagy feleségeddel vagy, és gyakoroljátok a Krisna-tudatot együtt, akkor legalább van remény. More difficult, as Srila Prabhupada is describing in the purport, when someone takes sannyas, but they still have desires in their heart. Nehezebb, ahogy Srila Prabhupád itt a vers magyarázatában leírja, hogyha valaki már szannyászt vett, de még mindig vannak vágyai a szívében. Because this Vedic culture, this Vaishnava culture is not so well established yet in the West, in our movement. Mert ez a védikus és vaisnava kultúra még nincs annyira jól megalapozva nyugaton és a mozgalmunkban. We tend to be bahirmukh janas, or external persons. Ezért sokszor felületesek vagyunk. And we tend to overlook the real purpose of things. És megvan az a hajlamunk, hogy a dolgok valódi céljáról megfeledkezzünk. And we wear this dress because it's conducive for Krishna consciousness. Ne vegyük ezeket figyelembe. Azért hordjuk ezeket a ruhákat, mert segítenek, hogy Krisna-tudatosak legyünk. I joined in ISKCON in Los Angeles. Én Los Angelesben csatlakoztam az ISKCON-hoz. And every year, a few days before Halloween, the devotees, the gift shop sells so many dhotis and saris. És Halloween előtt, ez magyarul is így, nem mindegy, Halloween előtt pár nappal a Los Angeles-i ajándékbolt a templomban nagyon sok dhótit és szárit adott el. And it's very curious because the persons who are buying them are not devotees. És olyan furcsa, mert akik megveszik, azok nem bakták. Every year in Los Angeles for Halloween, we have a Maha Harinam on Venice Boulevard. Ezen a Venice Excuse Boulevardon. me, in Hollywood Boulevard. Hollywood Boulevardon. Ezen az úton van minden évben egy ilyen Maha Harinám. And the funny thing is, when we go on that Harinam, we'd meet many of the persons, the non-devotees, who purchase the dhotis and saris. És egy csomó olyan emberrel találkozunk, akik nem bakták, akik szárit és dhótit vásároltak tőlünk az előző héten. They're out there for Halloween dressed like Hare Krishna devotees. Ott vannak Halloweenban, és krisnásoknak vannak öltözve. They're a little different kind of devotees. Másféle bakták. You can see some of them are drinking alcohol and they're smoking a cigarette with a dhoti on. Van, aki ott dhótiban cigizik, meg alkoholt iszik. And when they see the devotees, they become excited and they also start dancing and their friends take pictures and they laugh. És amikor látják a baktákat, akkor ők is elkezdenek táncolni, nagyon izgalomba jönnek, a barátaik fényképeket készítenek róluk. Because they're bahirmukh, they're external persons. Mert felületesek. They think that just dressing up like a Hare Krishna devotee means you're Hare Krishna devotee. Azt gondolják, hogy ha krisnásnak öltöznek, akkor már krisnások. So we should be careful not be like that. Legyünk óvatosak, hogy mi ne legyünk ilyenek.
This culture, this Vedic culture, this Vaishnava culture, is a culture of respect. Ez a kultúra, ez a védikus kultúra, a Vaishnava kultúra, ez a tisztelet kultúrája. It's a culture of bhakti. A bhakti kultúrája. It's not a culture just of clothing. Nem az öltözködés kultúrája. Bhaktistu Bhagavad Bhakta Sangena Parijayate, the Brihanardiya Purana states that the way we get bhakti is by the mercy of the devotees. Az a mód, ahogyan megkapjuk a bhaktit, az a bakták kegyéből van. Srila Prabhupada described in one lecture in Vrindavan, he said, if we think that we can become Krishna conscious without the devotees, we're just an illusion. Srila Prabhupada mondja, hogy ha azt gondoljuk, hogy a bakták társasága nélkül baktákká tudunk válni, akkor illúzióban vagyunk. So every culture is based on respect. Minden kultúra tiszteleten alapul. In Western culture today, the two primary causes of respect are wealth and bodily beauty. A nyugati kultúrában a tiszteletnek a két fő oka manapság az a vagyon és a testi szépség. And it doesn't matter if you come from a very low class background, if you get wealth, if you have bodily beauty, then everyone worships you. És mindegy, hogy milyen alacsony háttérből származol, hogyha gazdag lettél, vagy szépséggel rendelkezel, akkor mindenki imádni fog téged. And so that respect guides the whole society. És ez a fajta tisztelet vezeti a társadalmat. Because everybody wants respect. Mert mindenki szeretne tiszteletet. So if I'm very beautiful, very handsome, if I have lots of money, everyone will like me. Szóval ha jóképű vagyok, szép vagyok és gazdag vagyok, akkor mindenki szeretni fog. So it becomes the purpose of the society. És ez lesz a társadalom célja. We have to consider deeply in our society what are the causes of respect. Meg kell nagyon mélyen fontolnunk, hogy a mi közösségünkben mi a tisztelet kiváltó oka. Srila Prabhupada once said that Bhaktivinoda Thakur's most important book was Chaitanya Siksamrita. Srila Prabhupada egyszer azt mondta, hogy Bhaktivinoda Thakur legfontosabb könyve a Chaitanya Siksamrita. And in the early part of that book, Bhaktivinoda speaks about this principle of respect. És ennek a könyvnek az elején Bhaktivinoda tiszteletről beszél. And he delineates, he explains 8 different levels of respect. És felvázol a tiszteletnek 8 okát felvázolja. The first is the Maryada means respect. The first is Naramatrera Maryada. Naramatrera Maryada means that they're a human being. És ebből az első, ezekből a marjádákból, ezekből a tiszteletekből, tiszteletfajtákból a Naramatrera Maryada, vagyis hogy azért kap valaki tiszteletet, mert emberi lény. We should respect someone who's taken a human birth. Tiszteljük azt, aki emberi születést kapott. But more than Naramatrera Maryada, we give respect to Sabya Maryada, Sabhyatera Maryada, or when someone belongs to a Sabha. De ennél több tiszteletet adunk annak, Sabhyatera Maryada, aki egy szabához tartozik. So here today we're in a Sabha. Mi egy szabában vagyunk ma egy gyülekezetben. And we're very happy to be back here again. És nagyon örülünk, hogy megint itt lehetünk Újvajodánban, még akár csak egy napra is. To see the faces of so many friends. Hogy annyi barátot láthatunk, sok csodálatos baktát láthatunk. So this is a sabha. By living in a sabha, you learn something higher. You learn some higher kind of respect. A szabában, hogyha ilyen gyülekezetben élsz, akkor megtanulsz valamiféle magasabb rendű tiszteletet. Otherwise, if someone may be a human being, but the Bhagavatam says dvipad pashu, they're a two-legged animal. Amúgy lehet, hogy valaki emberi testben van, de dvipad pashu, mondja a Bhagavatam, csak két. So this sabha is very important. And the sabha is based on sex life. A szaba nem életen alapul. With the brahmachari who's practicing celibacy. A brahmachari a
cölibátus gyakorolja. And then the grihasta who marries within the society. A grihasta ott van, aki a közösségen belül megházasodik. And it's a very big event. És ez egy nagyon nagy esemény. They advertise to everyone, this boy and this girl are going to marry, they're going to be faithful to each other. Mindenhol hirdetik, hogy ez a fiú és ez a lány össze fognak házasodni, és hűségesek lesznek egymáshoz. And in the system of Vaishnava Vivaha, or Vaishnava marriage given by Gopal Bhatta Goswami, a Vaishnava Vivaha, vagy Vaishnava házasság rendszerében, amit Gopal Bhatta Goswami adott nekünk. The mantras in the marriage establish the marriage as being service, the purpose is being service to Radha and Krishna. Ezek a mantrák, amiket a házasság alatt, az esküvő alatt mondanak, megalapozzák a házasságot, mint szolgálatot Rádhának és Krishnának. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in one article is very interesting. He says, we don't often get our disciples married because they're not qualified. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur nagyon érdekes módon magyarázza, hogy nem gyakran javasoljuk a tanítványainknak, hogy házasodjanak meg, mert nincs meg erre a képesítésük. That's very interesting because oftentimes in our society it's just the opposite. Someone gets married if they're not qualified to be a brahmachari. Right? Mi fordítva csináljuk a mi közösségünkben általában, akkor házasodik meg valaki, hogyha nem képesített arra, hogy brahmachari maradjon. So Srila Bhaktisiddhanta, he said, we don't see often our lady and male disciples qualified to them to get married. Szóval Bhaktisiddhanta mondja, hogy nem látjuk úgy, hogy a Mataji vagy Prabhu tanítványaink képesítettek lennének arra, hogy a grihasta áshramába lépjenek. And what is the qualification? És mi ez a képesítés? He says the qualification is that they understand the purpose of grihasta ashram. A képesítés az az, hogy megértik a grihasta áshram célját. And he says this is not coming from me. Ez nem tőlem jön, ő mondja. The purpose of grihasta ashram is not for the wife to serve the husband. Nem az a célja a grihasta áshramának, hogy a feleség szolgálja a férjét. Nor is it for the husband to serve the wife. That's kind of common sometimes in the West also. Nem is az a célja, hogy a férj szolgálja a feleségét, néha ez is gyakori a nyugaton. But rather he says they serve each other for the pleasure of Guru and Krishna. Hanem egymást szolgálják Guru és Krishna örömére. Because how can a Vaishnav accept service from another Vaishnav? Mert hogyan fogadhatna el egy Vaishnava szolgálatot egy másik Vaishnavától? So this is Sabhyatara Maryada. This is respect in society. Ez a Sabhyatara Maryada a közösségben, társadalomban, gyülekezetben levő tisztelet. We respect anyone as a human being, but Sabhyatara Maryada, we respect someone more who belongs to a civilized group. Tehát minden Naramátrira Maryada, minden emberi lényt tisztelünk, de jobban tiszteljük azt, aki egy civilizált közösséghez tartozik. Then there's Raja Maryada, we respect someone who's in charge. Aztán van a Raja Maryada, jobban tiszteljük azt, aki a főnök. We respect the police, we respect authorities. If you don't have that, you have no culture. A rendőrséget, az autoritást, hogyha ez nincs ott, akkor nincs kultúrád. But more important than that Raja Maryada is Vidya Maryada. We respect someone who has knowledge. De fontosabb a Raja Maryadánál a Vidya Maryada, hogy jobban tisztelünk valakit, aki tudással rendelkezik. Knowledge gives hope to society. A tisztelet reményt ad a közösségnek. But even more than knowledge, we give respect to Sadguna Maryada, someone who has good qualities. A Vidyánál is több tiszteletet adunk a Sadguna Maryadát, annak, aki jó tulajdonságokkal rendelkezik. I've met some big pundits in India who one memorized the entire Bhagavad-gíta in his childhood, so learned, but they're smoking or eating fish. Találkoztam egy pandittal Indiában, aki az egész Bhagavad-gítát megtanulta, nagyon-nagyon tanult volt minden tekintetben, de gandzsát szív és halat eszik. So let's see. Naramatra Maryada.
Sabhyatara Maryada, Vidya Maryada, Saguna Maryada, and then the fourth is Varna Maryada. We respect someone by their Varna, and especially the topmost person of that is a Brahman. A következő szintje a tiszteletnek a Varna Maryada, hogy a bizonyos varnához való tartozása alapján tisztelünk valakit, főként a brahmanákat. But more than that is ashram maryada, which ashram maryada, even in India today, is practically unheard of. Ez az ashram maryada, ami a következő szint, ez manapság még Indiában is szinte nem is hallanak róla. But we take an ashram to get ashraya, to get shelter. De azért lépünk bele egy ashramába, hogy ásraját, menedéket kapjunk. To whatever is natural for us. Attól függően, hogy mi is természetes számunkra. A problem sometimes in our society, which Srila Prabhupada alludes to in the purport, is that we give more respect to celibacy. Az egyik probléma a mi közösségünkben, ahogy itt Srila Prabhupada utal rá a magyarázatban, hogy mi több tiszteletet adunk a cölibátusnak. And we think that if a man gets married, then he's just in Maya. És azt gondoljuk, hogy ha valaki házas, akkor csak májában van. He's the lowest person on the rung. Ő a legalacsonyabb szintű személy a szobában. And Matajis are somewhere below that. A Matajik pedig őnála is alacsonyabbak. So this is a division of a Bahirmukh jana. Ez egy felszínes személy látásmódja. An external person. Egy külsőleges látásmódja. Because as we saw on the altar today, Krishna's dancing with the gopis. Mert láttuk ma az oltáron, hogy Krishna a gópikkal táncol. And Krishna himself gives more respect to those gopis than to anyone else. És Krishna maga jobban tiszteli ezeket a gópikat, mint bárki mást. So very few people understand about ashram. Tehát az ashram helyzetét nagyon kevesen értik. Srila Prabhupada later on in the 6th canto, the Bhagavad-gíta, in connection with the story of Gajendra, Prabhupada describes in a purport that it doesn't really matter what ashram one is in. Srila Prabhupada az egyik magyarázatában amit a 6. énekhez fűzött, a Gajendra részben, a 6. énekben, azt magyarázza, hogy igazából nem számít, hogy valaki milyen ashramában van. We give more respect to brahmacharis and sannyasis because it's a great thing to be celibate. It's a great thing to be focused in Krishna consciousness. Jobban tiszteljük a brahmacsárikat és a szannyászikat, mert nagyon nagy dolog, ha valaki ennyire fókuszált a Krisna-tudatra, Krishnára. If we have to associate with two persons, one sannyasi and one grihasta, who would we choose? De hogyha kétféle személy társulása közül választhatunk, egy grihasta és egy szannyászi közül, akkor kit választunk? One of them is named Ramachandra Puri. Az egyiket úgy hívják, hogy Ramachandra Puri. He's a great sannyasi disciple of Mādhavānanda Puri. Nagy szannyászi tanítványa Mādhavānanda Purinak. The other is a grihasta. A másik egy grihasta. Government person named Ramananda Roy. Egy kormánybeli személy, akit Ramananda Roynak hívnak. We want to associate with Ramananda Roy. Akkor Ramananda Royjal szeretnénk társulni. So in ashram maryada, in culture we give more respect to celibacy and especially sannyasis. Az ashram maryada szerint jobban tiszteljük a cölibátusban élőket, főként a szannyászikat. So we would respect Ramachandra Puri because he's a sannyasi. Tiszteljük Ramachandra Purit, mert szannyászi. But if I'm going to hear Krishna Katha, I'd rather hear Krishna Katha from Ramananda Roy. De hogy a Krishna Katha hallására kerül a sor, akkor én inkább Ramananda Roytól szeretnék hallani. Ramachandra Puri was a sannyasi, but he was a great critic. Ramachandra Puri ugyan szannyászi volt, de kritizált mindenkit. So in ashram maryada we respect especially the sannyasis. Az ashram maryada szerint tiszteljük különösképpen a szannyászikat. But Bhaktivinoda Thakur says, a progressive society, a society that understands truth, gives the most respect to bhakti maryada. De Bhaktivinoda Thakur magyarázza, hogy az előremutató társadalomban a legjobban a bhaktit tisztelik, a bhakti maryada szerint. It's not such an easy thing. Ez nem olyan könnyű. Because we're bahirmukh janas, we're external. Mert felszínes a látásmódunk. So we judge the ladies, oh, she's wearing a white sari, she's a renounced lady.
Látjuk, hogy valaki fehér száriban van, lemondott hölgy. Or we judge the men by their wearing saffron. Vagy a fiúkat a sáfrány viseletük alapján ítéljük But all meg. of that is external. De ez mind külsőleges dolog. My first temple president when I joined in Los Angeles temple in 1982 was Vatsal Prabhu, Prabhu's disciple. Az első templom prezidentem Los Angelesben Prabhupád tanítványa Vatsala Prabhu volt 82-ben. And he told us a story how he became a devotee. És elmondta nekünk, hogy hogyan lett bakta. He was going to the temple in San Francisco. Járt a templomba San He was a Franciscóban. hippie. Hippie volt. And one day he was coming for prasadam. He liked prasadam a lot. Naponta jött a prasadamra, ezt nagyon And szerette. one day someone asked him, he said, hey hippie, would you like to do some service? Figyelj, te hippie, szeretnél valami szolgálatot végezni? Igen. So they told him then you should go help him. They pointed to some person. Rámutattak valakire, menj, segíts neki. And he was surprised because it wasn't a devotee. És csodálkozott, mert akire mutattak, az nem It volt was egy someone bakta. wearing some very old, dirty clothes. Ilyen régi, koszos ruhája volt. So he went and introduced. They said that I could come to you and you would engage me in some service. And the man said, I'm the garbage man here. Oda ment hozzá, és bemutatkozott, hogy itt vagyok, és azt mondták, hogy te majd lefoglalsz valamilyen szolgálatban. És az ember megmondta, hogy én vagyok a szemetes. So you can help me. A szemetes ember, So he's segíts nekem. thinking that the advanced people, they wear dhotis, and really advanced ones, they wear saffron color. But here this guy is wearing old, dirty jeans, must be low class. Szóval ugye a Vatsala Prabhunak akkor az volt a gondolkodása, hogy a fejlett személyek itt vannak a dhótiban, és akkor itt van ez a koszos ruhás He said, you can help me to get rid of valaki, the aki nem garbage. olyan They were fejlett. cooking so much, they had so much leftovers and plates and things, they had a truck they were taking to the garbage dump. It took the entire day. Jó van, segíthetsz elvinni a szemetet. Nagyon sokat főznek, ugye, csomó tányér, zöldségmaradék, úgyhogy az egész napba belekerült, hogy egy nagy teherautóval elvigyék a szemetet. Vatsal Prabhu told us that he became a devotee because of the garbage man. Vatsala Prabhu azt mondta nekünk, hogy ő a szemetes ember miatt lett bakta. Because he'd never met anyone who was so ecstatic and so blissful. Mert még sohasem találkozott senkivel, aki ennyire extatikus, ennyire boldog lett volna egész And nap. he thought, excuse my American English, but he thought, damn, if this is the garbage man, I want to become a devotee. Hogyha még a szemetes ember is ilyen, akkor én is bakta akarok lenni. Later on, he found out the garbage man was a temple president. His name was Jayananda Prabhu. Aztán később megtudta, hogy a szemetes ember az igazából a templom prezident is volt, és Jayananda Prabhunak hívták. But we might not give him so much respect. De lehet, hogy nem adott olyan sok tiszteletet neki. He's not dressed nicely. Nem volt szépen felöltözve. He's not giving class. Nem tart leckét. He doesn't know any verses. Nem tud annyi verset. But in a society that values bhakti, De egy olyan közösségben, amelyben a bhaktit tisztelik, we'll give the most értékelik, respect to him. a legtöbb tiszteletet adjuk neki. So that's not an easy thing. Ez nem egy könnyű dolog. Because we're bahirmukjanas, we're external. Mert felületesek vagyunk. And we think that the most important thing is that we should be celibate. És azt gondoljuk, hogy a legfontosabb dolog, hogy cölibátusban éljünk. And if you're not celibate, then you can't make advancement. És ha nem így vagy, akkor nem tudsz fejlődni. Rupa Goswami gives a beautiful verse in his Padjavali. Rupa Goswami egy csodálatos verset ír a Padjavaliában. Kasayana chabo janadiniyamano vanivasato Vyakyanaratava munibrata bharach chitto bhavakiyate Kintu spitta kalinda Shailatanaya Tedesha Viktridato Govindasya Padara Vinda Bhajana Rambasya Lesad api. He said, we all have this problem in this world. Mindannyiunknak megvan ez a problémája ezen a világon. The problem is this little boy with a bow and arrow.
Ez a kisfiú a nyilával és íveszőjével. Cupid. Cupido. We want to defeat him. Szeretnénk legyőzni őt. So we have to go to war. És akkor háborúba indulunk. And what is the first thing that we take shelter of in our war against Cupid? És a Cupido elleni harcunkban hol veszünk először menedéket? Kasayan. Kasayan means that I'll put on orange cloth. Ez azt jelenti, ez azt jelenti, hogy sáfrány ruhát veszek. Then I'll definitely defeat Cupid by wearing that color. Akkor, hogyha ezt a szint viselem, akkor Cupidót biztos, hogy le tudom győzni. It doesn't work. De ez nem így működik. Nacha bojanadi. Okay, the real thing is no more sweets. No, nothing with ghee, just very austere, boiled vegetables only. Oké, nincs több édesség, csak főtt párolt zöldségek. But that doesn't work. De ez sem működik. Then niyaman, I'm going to be very, very strict, follow all the rules. Az összes szabályt nagyon szigorúan fogom követni. That doesn't work either. De ez sem működik. Nova vanivasata. Then I'll go to the forest. I won't see the face of any women. Akkor elmegyek az erdőbe, és egyetlen nőnek az arcára sem nézek. That doesn't work either. De ennek sem lesz eredménye. Then vyakyanad. I'll study Shastra. I remember seeing on a plane once some Jewish person, some Hasidic Jew, getting on the plane, he's reading, not looking left or right, just reading as he's walking. Akkor a sászránál, a sászra tanulmányozásánál fogok menedéket venni. Emlékszem, láttam egy zsidó embert egyszer, aki a repülőgépre jött fel, és folyamatosan olvasott közben, tehát hogy úgy nem nézett se jobbra, se balra, csak elmerült a szentírásaikban. Doesn't work. De ez sem működik. Muni brata, then I won't talk. Akkor Mauna Vratát I'll veszek. be very serious. I'll only speak about Krishna. Nem fogok semmi másról beszélni, csak Krishnáról. Prabhuji, do you know where the big pot is for the kitchen? Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama. I won't only talk about Krishna. Tudod, hogy hol van ez a nagy edény a konyhából? Krishna, Krishna. Csak Krishnáról fogok beszélni. When I joined in Los Angeles in 1982, amikor 82-ben csatlakoztam, my Sankirtan leader was a Prabhupada disciple. A Sankirtan vezetőm egy Prabhupád tanítvány volt. And he told me one day, he said, I was Bhakta Mark then. He said, Bhakta Mark, I'm not really sure what to do. Bhakta Mark, nem tudom, hogy pontosan mit csináljak. He said, I've been a devotee for over 7 years now. Már 7 éve bhakta vagyok. And I'm thinking, maybe I should take sannyas. És arra gondoltam, hogy szanyászt kéne vennem. But on the other hand, my father's offering me a job painting houses. Maybe I should get married and paint houses. De az apám egy ilyen festő munkát ajánl nekem, úgyhogy lehet, hogy inkább házasodjak meg, és fogadjam el ezt a festői állást. I was just Bhakta Mark. Itt vagyok, kis Bhakta I Mark. just moved into the temple a week before. Elmúlt héten költöztem be a templomba. But I remember looking at this guy and thinking, he's crazy. De emlékszem, hogy néztem rá, hát ez bolond. And I remember a few weeks later, he was standing outside of the temple. Pár héttel később a templom előtt állt. And one of the senior Matajis in the temple walked up to him and said, excuse me, Prabhuji, I'm trying to find such and such person. Have you seen him? És az egyik idősebb Mataji oda lépett hozzá, hogy elnézést, Prabhu, ezt és ezt a baktát szeretném megtalálni. Láttad esetleg? My brahmachari friend who was trying to decide if he's going to be a grihasta or a sannyasi. A brahmachari barátom, aki próbálta eldönteni, hogy szanyászi lesz vagy grihasta, didn't say anything. Semmit nem válaszolt. He didn't even look at her. Még rá se nézett. And she looked a little confused. He didn't hear me. A hölgy egy kicsit megzavarodva nézett, hogy most akkor hallott engem. She said, Prabhu, I'm trying to find such and such person. Have you seen them? Prabhu, ezt és ezt a baktát szeretném megtalálni. Esetleg láttad? I'm watching all this. Right? Én figyelem kívülről az eseményeket. Without looking at her, he held his cloth up. Anélkül, hogy ránézne, így fenntartotta a ruháját, a sáfrány színűt. And he said, Mataji, do you see this? Mataji, látod ezt?
And I'm watching everything, she looked really sad. És figyelem az egészet, ez a hölgy nagyon szomorúnak nézett ki. I see it. Igen, látom. She said, do you know what this means? Tudod, ez mit jelent? She said, no, I don't know what it means. Nem, ezt nem tudom, hogy mit jelent. He said, without looking at it, he said, it means I don't have to talk to you. Anélkül, hogy ránézne, ez azt jelenti, hogy nem kell beszélnem veled. My friend was very staunch. A barátom nagyon szilárd brahmacsári volt. All the Matajis as Mayadevis. Minden Matajit Mayadeviként látott. About 6 months later, my friend got married. 6 hónappal később megnősült. I was surprised he didn't marry a Mataji. De meglepődten láttam, hogy nem egy Matajit vett el. Perhaps he was always thinking of Mayadevi. He ended up marrying some girl who was a follower of Rajneesh. Lehet, hogy azért, mert mindig arra gondolt, hogy Mayadevi nem arra, hogy Mataji, és egy Rajneesh follower, Rajneesh követőt vett el. That was around 1983, and that was the last time anyone heard of him. Ez 83-ban volt, és azóta senki nem hallott felőle. So we're not the International Society for Celibacy Consciousness. Mi nem a Nemzetközi Cölibátus Tudat szervezete vagyunk. Kasayam nacha bhojanadi yaman nova vyakiti vyakyana rattava muti brata bharach chittod bhava kiyate. Chittod bhava. Who is Chittod? Chittod bhava is a name of someone. Who is it the name of? Chittod bhava, ez valakinek a neve. Kinek? It's a name for Cupid. Ez Cupidónak a neve. Chitta bhava, that person who influences the heart. Az a személy, aki befolyásolja a szívet. He says that all of those things, wearing the saffron cloth, only eating boiled vegetables, prabhu, going to the forest, doing this and that, it doesn't weaken Cupid in the least. In fact, Cupid just laughs. Ezek a dolgok, hogy csak zöldséget eszel, csak főtt zöldséget eszel, meg elmész az erdőbe, ezek a dolgok nem segítenek Cupidó legyőzésében, sőt, csak nevet rajtad. They told me that I can go until about 9 o'clock. So I'm going to do that, but I see devotees a little fidgeting some. If you need to go do service, go ahead, it's okay, don't mind. Nekem azt mondták, hogy 9-ig beszélhetek, úgyhogy ezt fogom tenni, de látom, hogy van, aki izeg, mozog kicsit, lehet, hogy menetekkel szolgálat, akkor nyugodtan menjetek. So Rupa Goswami then, he goes on to explain. Rupa Goswami magyarázza. He says, Kintu. Kintu means but. Kintu. Ez azt jelenti, hogy de. Kintu spitta kalinda sailatanaya tirishi vikridato govindasya padaravinda bhajana rambasya lesad api. Lesa means just a little bit. Lesa azt jelenti, hogy egy egész kicsi. If someone is doing just a little bit of service to Shri Shri Radha Shyam Sundar. Ha valaki csak egy kicsi szolgálatot is végez Shri Shri Radha Shyam Sundarnak, who are always doing pastimes in New Brajadam on the bank of the Jamuna, akik mindig a kefteléseiket végzik Új Vrajadámában, a Yamuna partján, then very easily Cupid becomes defeated. Akkor Cupidót nagyon könnyen le lehet győzni. So we want to have a cultured society. Mi szeretnénk egy ilyen kulturált közösséget. But as long as we're bahirmukjan as external persons, de amíg felületes a látásmódunk, then we're going to tend to judge devotees on external things. Addig meg lesz az a tendenciánk, hogy külső dolgokból ítélünk meg baktákat. How much does he weigh? Hány kiló? Oh, look, the guy is big and overweight. Can't be a good devotee. Nagy darab fickó, biztos nem jó bakta, túlsúlyos. But his name is Bhaktivinoda Thakur. Ó, de Bhaktivinoda Thakurnak hívják, várjuk. If we just try to judge how much someone eats, how much someone sleeps, he only sleeps for 3 hours a night, it must be a very advanced devotee. Hogyha ilyen külső dolgokból próbáljuk megítélni, hogy mennyit eszik, mennyit alszik, ő csak 3 órát alszik, biztos nagy bhakta.
Some of the mass murderers in history have been mad persons who only slept for 3 or 4 hours a night because they had some mental illness. A történelemben vannak olyan tömeggyilkosok, akik csak 3-4 órát aludtak éjszakánként, mert meg voltak bolondulva teljesen. And a devotee may sleep, he may sleep for 8 hours. És lehet, hogy valaki 8 órát alszik. Generally, devotees like to minimize sleep. Általában bakták szeretik minimalizálni az alvást. Just based on that. De nem lehet megítélni azt, hogy ki a bakta, csak ezen alapulva. So respect guides a society. A tisztelet vezeti a közösséget. And mundane society is guided by the values of beauty and wealth. És a világi közösséget, a világi társadalmat a szépség és a gazdagság értékei vezetik. So everyone is following that. Mindenki ezt követi. And it's very rare to have a society that values something spiritual. És nagyon nehéz olyan közösséget találni, amelyik értékeli a lelki dolgokat. It's very, very rare to have a society that values bhakti. És nagyon-nagyon ritka az, hogy van egy olyan közösség, amiben a bhaktit értékelik. I wanted to read something. Let's see if I can find it. Srila Shivaram Maharaj speaks very beautifully about this. Szeretnék valamit felolvasni. Srila Shivaram Maharaj nagyon szépen beszél erről. Remélem, hogy megtalálom. About the importance of being focused on our goal. A célra összpontosításunk fontosságáról. Our goal is not just to change our dress. A célunk nem csak az, hogy megváltoztassuk a ruhánkat. Our goal is not just to become an important person by some consideration in the society. A célunk az nem az, hogy valamilyen fajta szempontból egy közösség részére tiszteletre méltó személyek legyünk. In Sankalpa Komedi, Srila Shivaram Maharaj describes. Sankalpa Komodiban Srila Shivaram Maharaj leírja. Because devotion is dependent on mercy. Miután az odaadás a kegytől függ. A devotee prays intensely to his well-wishers. Egy bakta nagyon intenzíven imádkozik a jó akaróihoz. Imploring them to be merciful and to bless him with increased devotion. Bless him with? Be merciful and to bless him with increased devotion. Imádkozik hozzájuk, hogy legyenek kegyesek hozzá, és áldják meg őt megnövekedett odaadással. And he quotes a verse from Chaitanya Charitamrita Antya Lila chapter 20. És az Chaitanya Charitamrita Antya Lila 20. fejezetéből idéz egy verset. Spoken by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Amelyet Sri Chaitanya Mahaprabhu mondott. Premadana vina vyarta daridra jivana dasa kori vetamore deha premadana. Without love of God, my life is useless. Isten szeretet nélkül az életem értelmetlen. Therefore I pray that you accept me as your servant and give me the salary of ecstatic love of God. Ezért imádkozom hozzád, hogy fogadj el szolgádnak, és add nekem az Isten szeretet fizetését. And Srila Shivaram Maharaj comments. És Srila Shivaram Maharaj By contrast, those who do not pray for mercy do not get it. Ezzel ellentétben azok, akik nem imádkoznak a kegyért, nem kapják ezt meg. If we think the most important thing is the color of my cloth or my position in the society, then we're not going to be crying out for mercy. Ha azt gondoljuk, hogy a ruhám színe vagy a pozícióm a társadalomban a legfontosabb, akkor nem fogunk sírni a kegy után. But if we're the garbage man, de hogyha a szemetesek vagyunk, we have a very humble position. És nagyon alázatos pozícióban then we vagyunk, give respect to everyone. Akkor mindenkit tisztelünk. And we ask everyone to please bless me. És mindenkit megkérünk, hogy kérlek, áldjál meg. Maharaj goes on to explain. Maharaj folytatja a magyarázatát. Srila Jiva Goswami makes clear that a devotee must have a desire for mercy. Srila Jiva Goswami világossá teszi, hogy a baktának bakta kell, hogy vágyjon a kegyre.
Someone may be self-satisfied or even free of material desires. Lehet, hogy valaki önmagában elégedett, vagy akár mentes az anyagi vágyaktól. But without mercy, he'll not advance in devotion. De a bhaktia nem fog fejlődni kegy nélkül. What to speak of achieving loving devotion? Nem is beszélve a szerető odaadás eléréséről. Such mixed devotees are not attuned to Krishna's heart. Az ilyen kevert bakták nincsenek összhangban Krishna szívével. And thus they cannot control Krishna's heart. Nincsenek ráhangolódva Krishna szívével, és ezért nem tudják irányítani ezt. But pure devotees who turn to Krishna as their only recourse. De a tiszta bakták, akik Krishnához fordulnak, mint az egyetlen menedékükért, they can expect Krishna's shelter. Ők várhatják Krishna menedékét. It is there for those who ask for it. Azok kapják ezt meg, akik kérik. For those who plead for it. Akik könyörögnek érte. In the words of the Bible, a Biblia szavaival, ask and it will be given to you. Kérj, és ez megadatik. Seek and you will find. Keres, és megtalálod. Knock and the door will be open to you. Kopogtass, és akkor kinyílik az ajtó. For everyone who asks receives. Mert mindenki, aki kér, fog kapni. The one who seeks finds. Aki keres, az meg fogja találni ezt. And to the one who knocks, the door will be opened. És akik kopogtatnak, azok számára kinyílik az ajtó. Maharaj goes on to explain. Maharaj magyarázza. Mercy is there for the taking. A kegy ott van, hogy elfogadjuk. The more intent the plea, minél intenzívebben the greater the quantity. Annál több kegyet kapunk. The more exquisite the quality of bestowment. Annál kiváltságosabb kegyet kapunk. In Manasamhita, there are so many verses speaking about the responsibility of a husband. A Manu-samhitában nagyon sok részletes leírás van a férj kötelességeiről. And if we think for a moment, any culture, you can judge the level of advancement of that culture by the respect they give to women. És hogyha belegondolunk, akkor minden kultúrát meg lehet ítélni abból, hogy milyen módon tisztelik a hölgyeket. I grew up in America, a very bad culture, not even as nice as secular Hungarian culture. Én Amerikában nőttem fel, nagyon rossz kultúra van ott, még olyan sincs, mint amilyen Magyarországon a világi kultúra itt. But my mother taught me to open the door for ladies. De anyukám még engem is megtanította arra, hogy nyissam ki az ajtót a hölgyeknek. To give respect to them. Hogy tiszteljem őket. And Manu-samhita explains that this is a very important subject. És a Manu-samhita mondja, hogy ez egy nagyon fontos téma. Pitribir Bratibischaita Patibir Devaraištata Puja Busayata Britas Cha Bahu Kalyanam Ipsubihi. It describes that in a proper culture, women must be given respect. Egy fejlett kultúrában a hölgyeket muszáj tisztelni. And that respect, the external symptom of that respect is their husbands, their fathers, their children purchase ornaments for them. Ennek a tiszteletnek a külső megnyilvánulása az az, hogy a férjük, az édesapjuk, a gyermekeik ékszereket vásárolnak nekik. It's a sign of love. Ez a szeretet jele. Sometimes lady devotees come to India and we tell them, don't mind, we don't want to tell you how to dress, please forgive us, but please wear bangles. Ne haragudjatok már, amikor jöttök Indiába, ne haragudjatok, hogy emlékeztetünk erre, de akkor ott viseljetek ékszereket, karkötőket. In the West, ladies don't like to wear bangles so much. They get in the way of things. I know.
Nyugaton tudom, hogy a hölgyek nem szeretnek karkötőket hordani, mert útban vannak, stb. But those bangles in Indian culture, they're a symptom that this lady is loved and protected by some man. De a karkötők az indiai kultúrában azt jelentik, hogy ezt a hölgyet valaki megvédelmezi és szereti. In some parts of India, like in West Bengal and Orissa, the ladies, they wear white and red bracelets, which indicate that they're married. Például Nyugat-Bengáliában fehér és piros karkötőt viselnek, ami azt jelenti, hogy férjnél vannak. And in traditional Indian culture, a lady who doesn't wear any bracelets, that means that lady's a prostitute. That's her business. És a hagyományos indiai kultúrában az a hölgy, aki egyáltalán nem visel karkötőt, az prostituált. Tehát ez a dolga. So puja bushaya tabritas. In a proper culture, those ladies are given respect. A magas rendű kultúrában a hölgyeket tisztelik. Bahu kalyanam ipsu bihi. For your own benefit. It's for the benefit of the men. Ez a férfiak érdekében. Because yatta naryas tapujante ramante tatta devataha. Yatraitastu na pujante sarvas tatra phala kriyaha. Where women are given respect, and actually the word used is pujante, where they're worshipped. Ahol a nőket tisztelik, és a szó, amit itt használnak, az a pujanti, vagyis imádják őket. Ramante tatta devataha, then the Lord is pleased. Ott az Úr elégedett. Yatraitastu na pujante, and that place where the ladies are not given respect. Ahol nem kapnak tiszteletet a hölgyek. Sarvas tatra phala kriyaha. Whatever sacrifice, whatever sacred things you're doing, there's no benefit. Bármilyen áldozatot végeznek azon a helyen, ott annak nincsen haszna. We have to respect Srimati Radharani. Muszáj tisztelnünk Srimati And in Chaitanya Radharanit. Bhagavad, Srila Bhaktisiddhanta says that we should see all women as expansions of Srimati Radharani. És a Chaitanya Bhagavad-hoz fűzött magyarázatában Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondja, hogy minden hölgyet úgy lássunk, mint Srimati Radharani kiterjedését. The respect must be given. Muszáj tisztelnünk őket. Sochanti jamayo yatra vinayasyasu tat kulam. Na sochanti tu yatraita vardate taddi sarvada. Where the ladies are not happy, ahol a hölgyek boldogtalanok, then vinashiti asu tat kulam. That society becomes destroyed. Az a közösség elpusztul. And nasochanti to yatraita vardate taddi hasarvada. And where they're happy, that culture prospers. Ahol pedig a hölgyek boldogok, az a közösség virágozni fog. Jamayo yani gehani sapancha prati pujitaha tani kritya tanevai tani kritya hatainaiva vinashanti samantata. That house, that community, that place where the ladies are not given proper respect. Az a közösség, az a ház, ahol a hölgyeket nem tisztelik megfelelőképpen. The word uses aprati pujita. The puja, the worship of that lady is aprati. It's not done properly. A pujája, vagyis hát az imádata annak a hölgynek aprati, nem megfelelő. Tani kritya hatainaiva. That place becomes cursed. Az egy ilyen átkozott hely lesz. And that house and that culture is destroyed. És az a ház, az a kultúra el fog pusztulni. Tasmad etas sada puja bhushana chadadanasaim bhuti kamar narayana nityam sat karesu tavesu cha. So men who desire their own benefit, azok a férfiak, akik a saját javukat akarják, should always give respect to women. Mindig tiszteljék a hölgyeket. And some examples are given, some specifics. És bizonyos részleteket adnak itt. Especially on festivals.
főleg And we see fesztiválokon. that in India. És ezt látjuk Indiában. And how do they do that on festivals? Ezt hogyan csinálják fesztiválokon? You give them gifts to the ladies. Ajándékokat adnak a 3 hölgyeknek. types of gifts. Háromfélét. You give them some nice jewelry, Ékszert, some nice clothes, szép ruhákat, and you give them sweets. és édességet. Well, that's part of culture. Része a kultúrának. That's part of the festivals in India to this day. Része az ünnepnek Indiában mai napig. So, such a very, very important thing. But because our culture we're coming from is a culture of bahirmukh janas. Ez egy fontos dolog, de miután milyen felületes közösségből jövünk, kultúrából jövünk, We just see the color of the cloth, mi csak a ruha színét látjuk, and we think that's the most important thing. és gondoljuk, hogy ez a legfontosabb. And we tell the ladies without looking at them, Mataji, do you see this? Do you know what this means? És mi anélkül, hogy még a hölgyekre rájuk is néznénk, tehát úgy, hogy rájuk se nézünk, mondjuk nekik, hogy látod ezt, hogy milyen színű ruha. And surprise, surprise, somehow that person doesn't make any advancement. És micsoda meglepetés, az ilyen személy nem fejlődik. Therefore, brahmachari iti brahman achar. The word brahmachari means someone who's situated in Brahman. Brahmachari ugye azt jelenti, hogy az ő a viselkedése a Brahmanban van. Brahma bhuta prasanat, manasochati nakanchati, samasarveshu bhuteshu. This is the Brahman platform, samasarveshu bhuteshu. We respect everyone. Ez a Brahman szint, hogy mindenkit úgy lát, mindenkit tisztel. And the purpose of this society is bhakti. És a társadalom célja a The bhakti. purpose is not to wear some costume like on Halloween. Nem, hogy egy ilyen kosztümöt viseljünk, mint jelmezbálban, mint a Halloween-on. I'd like to finish with a story for you. Egy történettel szeretném This befejezni. is from the Bhaktamala by the poet Nabadās. And Bhaktivinoda Thakur quotes this. Bhaktisiddhanta says it's a recommended book for Bhakti Shastri. Ez Nabhadásznak a Bhaktamálájából van, amit Bhaktivinoda Thakur is elismert, és Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur pedig a Bhakti Shastri vizsgáinak a részévé tette ezt a könyvet. It's a romantic story about sex life and marriage. Ez egy romantikus történet a nemi életről és családról, Because that's what the verse in purport is speaking about today. mert erről beszél a mai vers. So there was a great king. You've heard his name before. His name was Ambarish Maharaj. Volt egy nagy király, hallottátok a nevét korábban, Ambarish Maharaj. And there was one beautiful princess who heard about the qualities of this powerful man, and she decided, I want to marry him. És volt egy gyönyörű szép királylány, aki hallotta a jó tulajdonságairól, és úgy döntött, hogy hozzá akar menni mindenképpen Why was feleségül. she attracted to Ambarish Maharaj? Miért Ambarish Maharajhoz vonzódott? Because she heard he was a great devotee. Mert hallotta, hogy nagy bakta. Not just because he's wearing silk clothes and he's a king and a big position. Nem azért, mert selyem ruhája van, király, nagy pozíciója van. So she followed proper culture. Követte a megfelelő kultúrát. She went to her father, dear father, can you please write a letter to him? Tell him that I want to have him as my husband and I won't accept anyone else. És mondta, kedves édesapám, légy szíves, írjál neki egy levelet, és mondd meg neki, hogy én őt szeretném a férjemnek, és senki más nem fogok elfogadni. The father wrote the letter, gave it to a Brahmin to deliver to Maharaj Ambarish. Az édesapja meg is írta a levelet, odaadta egy brámanának, hogy az adja át Ambarish Maharajnak. Maharaj Ambarish got the letter and he kind of sighed. He said, look, I already have so many wives and I'm already really busy with so many things. Ambarish Maharaj elolvasta a levelet, sóhajtott, hát figyelj, mert annyi feleségem van, és sok a dolgom. I have 100 queens. Van 100 királynőm. And aside from that, I'm not a very good husband because I'm always doing service to the Lord. És nem vagyok nagyon jó férj, mert mindig az Urat szolgálom. And ladies like someone who's going to pay attention to them. És a hölgyek szeretik, ha valaki figyel rájuk. So you tell her that I appreciate her desire, that's very nice, but better she marry someone else. Úgyhogy mondd meg neki, léci, hogy értékelem a vágyát, de jobb lenne neki, hogyha máshoz menne. So the Brahmin brought the message back to the princess.
Visszajött a brámana az üzenettel a hercegnőnek. Princess asked her father, you write another letter in reply. Jó, apu, akkor most írd meg neki a következő levelet. You tell him, now I know he's a proper husband. Mondd meg neki, hogy most már tudom, hogy ő a megfelelő férj. Because he's not attracted to me just by my beauty and my looks. Mert nem vonzódik csak a szépségemhez, vagy ahhoz, ahogy kinézek. But he's a devotee. Hanem egy bakta. It's his devotion for the Lord which attracts my heart. Az Úrnak való odaadása az, ami vonzza a szívemet. So you tell him he's independent. He can marry me or not marry me. But if he doesn't marry me, I'm going to kill myself, and he'll get the result of killing a woman. Szóval mondd meg neki, hogy független, azt csinál, amit akar, elvesz feleségül vagy nem, az tőle függ, de mondd meg neki, hogy ha nem veszel feleségül, akkor megölöm magam, és akkor ő megkapja a bűnös visszahatását annak, hogy megölt egy nőt. Mādhavānanda was impressed. Okay, I'll marry her. Ambarish Maharajra ez jó mély hatást tett, úgyhogy jó van, elveszem. And he was very pleased to see how devoted she was. És nagyon elégedetten látta, hogy ő milyen odaadó ez a hölgy. So he had 101 wives then. Most akkor volt már He had a 101 palace felesége. for each one of them. Mindegyiknek volt egy külön palotája. Sometimes devoted men, they think, I'll marry 2 or 3 girls, but you should have a nice house for each one. Néha bakta fiúk gondolják, hogy elveszek 2 vagy 3 lányt, de legyen akkor 2 vagy 3 szép ház, amiben tudnak lakni. And so he had a new palace made for the new wife. Szóval új palotát épített az új feleségének. But Mādhavānanda was so busy every day he's worshiping his deity of Krishna. De Ambarish Maharaj nagyon elfoglalt volt, minden nap imádta Krishna murtiát. And his worship was very attractive to his wife, his new wife. És az, ahogyan ő imádta az ő Krishnáját, az nagyon vonzotta az új feleségét. So one morning before her husband came to do his puja, she went there and very carefully she cleaned the floor, swept and mopped the floor, and she put all the articles for puja, flowers and different things nicely there. Szóval egyik reggel, mielőtt Ambarish Maharaj megérkezett volna, ő már gondosan felsepelt, felmosta a padlót, minden pujához felhasználandó, mindent oda tett. Before her husband came and she slipped out. És mielőtt a férje megérkezett volna, gyorsan elsuhant. Husband came, Mādhavānanda said, wow, somebody came and cleaned and brought flowers. Who's trying to steal away my bhakti? Ambarish Maharaj jött, és látta, hogy minden tiszta, minden oda van készítve, ki próbálja az én bhaktimat ellopni. This went on for 3 days. Ezt 3 napig így ment. And on the 4th day, Mādhavānanda said, I wonder who is doing this. Ambarish Maharaj a 4. napon gondolta, hogy jó, ezt most már meg kell tudnom, hogy ezt ki So csinálja. he went there early and he caught the new queen cleaning the floor. Oda ment korán reggel, és elkapta az új feleségét, aki ott takarított. And Mādhavānanda was very touched. She said, look, if you have so much devotion for Krishna, then you should have your own deity and your own temple. És Ambarish Maharajot ez nagyon megérintette, hogy ő ezt csinálta, ez az új feleség. És akkor mondta, hogy figyelj, hogyha ennyi baktid van Krishna felé, akkor legyen saját Krishna murtid. És folyamatosan imádhatod őt. And so she was so ecstatic. Thank you. Köszönöm, nagyon extatikusan And so every day, she, with great attention, following all the rules and regulations properly, she was worshiping those deities. Nagyon nagy figyelemmel és az összes szabályt, előírást követve minden nap akkor imádta Krishna murtiját. And just as we mentioned, every culture follows values. És ahogy említettük, minden kultúra követ egy bizonyos értékrendszert. When the people of Mādhavānanda's kingdom heard about her devotion, everyone became very inspired. Amikor Ambarish Maharaj királyságában az emberek hallottak az új királynő odaadásáról, nagyon inspirálta ez őket. Because that was a kingdom, that was a community, a culture where they valued bhakti the most. Mert ez egy olyan királyság volt, egy olyan közösség volt, ahol a bhaktit értékelik a legmagasabbra. And all the different persons were speaking about it. Mādhavānanda heard about it.
És annyian beszéltek róla, hogy Ambarish Maharaj is hallott róla. And so one day he decided, I want to see how she's doing puja. Ezért egy napon elhatározta, hogy szeretném látni, hogy hogyan végzi a pudzsáját. He went there was a guard there. The guard's job, he's supposed to blow a horn, and when the king comes, Maharaj has arrived, he's supposed to, and the king's like, no, be quiet. Ott volt egy őr, akinek ugye meg kellene fújnia a trombitát, hogy itt jön a király, de mondtam Ambarish neki, hogy nem, ezt most ne csináld. And so he came in and he saw his new wife sitting in front of the deity. She didn't even notice that he came in. Bejött a király, és ott volt az új felesége, ott ült Krishnamurti előtt, és észre sem vette, hogy bejött a férje. She was just crying, worshiping the Lord. Csak sírt és sírt, ahogy imádta az Urat. And Maharaj Ambarish's heart melted. És Ambarish Maharaj szíve teljesen megolvadt. And he told her, I'm very impressed by your bhakti. Nagyon mély benyomást tette a bhaktid rám, mondta neki. When the co-wives heard about this also, they also decided we also have to worship the Lord very, very nicely. És amikor a többi feleség meghallotta, hogy ő hogyan imádja Krisnát, akkor azt mondták, hogy nekünk is nagyon szépen imádatot kell végezni. And all the residents of the kingdom, when they heard about how the respect this new wife was getting because of her devotion, they also decided we also have to be serious devotees. És az összes többi ember is a királyságban, amikor látta, hogy mennyire tisztelik a királynőnek az odaadását, akkor ők is úgy döntöttek, hogy nekik is kell imádniuk Krisnát. So this is a culture of bhakti. Ez a bhaktinak a kultúrája. This is a culture for antarmukh janas, for internal persons. Ez az antarmukh-janáknak a kultúrája, azoknak, akik befele tudnak fordulni. Just seeing the external dress, the external service, how much they weigh, how skinny they are. Akik nem csak a külsőségeket látják, nem felületesek, nem azzal foglalkoznak, hogy valaki milyen súlyos, vagy mennyit eszik, vagy mit csinál. How much they sleep. Mennyit alszik. And the prabhus over here and the Mātājīs over there. És akinek ez a mentalitás, hogy a prabhuk ide jöjjenek, Mātājik meg amoda. And prabhu means something very special, and Mātājī means something low class. A prabhu az valami különleges, a Mātājī meg ilyen alacsony rendű. But it means that we don't understand culture. De ez azt jelenti, hogy nem ismerjük a kultúrát, nem értjük a kultúrát. Because I don't have it here. It's described in the Narada Pancharatra. Mert a Narada Pancharatra leírja, that why do we say Shri Shri Radha Shyam Sundar? Why don't we put Krishna's name before Radha's name? Hogy miért mondjuk azt, hogy Shri Shri Radha Shyam Sundar, miért nem Krishna neve van előbb? Because Krishna is the father of the universe. Mert Krishna az univerzum édesapja. And Radharani is the mother of the universe. Radharani viszont az édesanyja. And the Narada Pancharatra describes that the mother is worthy of respect 1,000 times more than the father. De a Narada Pancharatra azt írja, hogy az édesanyának 1000-szer több tiszteletet kell mutatni, mint az atyának. And that's why we say Jai Shri Shri Radha Madhav Shri Shri Radha Shyam Sundar. We put Radharani's name first. Ezért mondjuk, hogy Shri Shri Radha Madhav, Shri Shri Radha Shyam Sundar, Radharani neve jön mindig előbb. And the Narada Pancharatra says that if we do the opposite, then we get the result of killing a Brahman. És a Narada Pancharatrában még az is van, hogy ha fordítva csináljuk, akkor egy brahmana megölésének a bűneinek a visszahatását kapjuk. Ezek olyan finom pontok. And Srila Prabhupada in his purport, he's speaking about our ISKCON society. Srila Prabhupada a magyarázatban, ami ISKCON közösségünkről beszél. And he says sometimes in our society, ISKCON, a person out of sentiment may take sannyas. Néha az ISKCON-unkban előfordul, hogy érzelmére hallgatva valaki a szannyászrendbe lép. But because his desires are not burned completely, de mivel a vágyai nem égtek el teljesen, he again takes to family life. Újra a családi élethez fordul. Even at the risk of losing his prestige. Annak azt is megkockáztatva, hogy elveszíti a jó hírét. So I don't expect that this little lecture today is going to really change so much deeply in her heart. Nem várom azt, hogy ez a mai lecke mélyen megváltoztatná a szívünket.
My experience is that those samskaras in the heart, no matter what kind of costume we put on and how we behave for some time, those samskaras are usually still there deep. Mindegy, hogy milyen ruhát veszünk fel, az a tapasztalatom, hogy a szamszkárák nagyon mélyen ott vannak a szívünkben. Until we come to the point where we're thinking, maybe I should become an important sannyasi, or maybe I should get a job painting houses and get married. Addig a pontig, hogy azon is elgondolkodunk, hogy akkor most lehet, hogy szanyászi legyek, vagy csak vegyek el valakit feleségül és fessek házakat. So, as Srila Shiva Maharaj is saying in Sankalpa Komedi, we have to be focused on begging and crying for this mercy. Ahogy Srila Shiva Maharaj mondta a Sankalpa Komediban, hogy muszáj, hogy arra fókuszáljunk, hogy könyörögjünk kegyért. And as far as the different ashramas and celibacies, whatever is natural for the person to make advancement in bhakti, they should do that. És arról beszélve, hogy most melyik ásramában legyen pontosan valaki, bármelyik ásram, amelyik természetes neki, az a legjobb neki. Seeing many sannyasis in our society having trouble, some devotees have recommended we should stop, no more sannyas. Látva, hogy mennyi szanyászinknak volt problémája az iszkonban, nemrég valakinek volt egy javaslata, hogy állítsuk meg ezt az egész szanyász dolgot, ne legyen többé senki szanyászi. My personal reply to that, it's like saying we won't have winter anymore. De a személyes hozzáfűzésem ehhez az, hogy jó, akkor ne legyen többet tél. Winter's natural. A tél az természetes. It comes after the fall. És az ősz után jön. And similarly, sannyas means renunciation when it's natural. A szanyász is azt jelenti, hogy lemondás, amikor természetesen And jön. Srila Prabhupada sometimes said, my grihastas are sannyasis. És Srila Prabhupada néha mondta, hogy a grihasztáim szanyászik. Bhaktivinoda, in one place he said that the grihastas are better than the sannyasis. Egy helyen, bocsánat, de Bhaktivinoda még azt is mondta, hogy a grihaszták jobbak, mint a szanyászik. He explains, he said, in the sannyas ashram one has freedom to serve. De elmagyarázza, hogy miért grihaszta. But the superiority of the grihasta ashram is you can serve guests, you can do Vaishnava seva. Magyarázza Bhaktivinoda, hogy a szanyász ashramban lehet szolgálni, megvan ez a szabadság, de magyarázza, hogy a grihasztáknak az a privilégiuma, hogy szolgálhatják a vendégeket. The purpose of our culture is bhakti. A célja a kultúránknak a bhakti. Prema dhana vena vyartha dharaju jivan dasa kori veta mori deha prema dhana. This is our prayer. That please, my dear Lord, please give me this Krishna prema. Ez az imánk. Kedves Uram, kérlek, add meg nekem ezt a Krishna prémát. I'm not praying to have a different color cloth. Nem azért imádkozom, hogy más színű legyen a ruhám. But whatever ashram I'm in, I'm taking shelter ashraya of Krishna. Hanem bármelyik ásramában is vagyok, Krishnánál keresek menedéket. Grihasta ashram is a place where we get the opportunity to serve another Vaishnava. A grihasta ashram az a hely, ahol megvan az a lehetőségünk, hogy szolgáljunk más vaisnavákat. What if your wife, your husband's not a Vaishnava? És mivel, hogyha a férjed, feleséged nem vaisnava, Then we serve them like they're a Vaishnava. akkor úgy szolgáljuk őket, mintha vaisnavák lennének. Naranjan Maharaj had one disciple whose wife was a Christian. She didn't like the devotees. Naranjan Maharajnak volt egy tanítványa, akinek a felesége keresztény volt, nem szerette a baktákat. She wanted her husband to become a Christian. És szerette volna, hogyha a férje keresztény lesz. And of course the husband wanted her to become a devotee. A férje persze szerette volna, hogy a feleségből bakta legyen. So they made an arrangement. Okay, every Sunday in the morning I'll go to church, and then in the afternoon you come to the temple for the Sunday feast program. Jó, akkor minden vasárnap reggel én elmegyek a te templomodba, te viszont eljössz a krisnásokhoz a Sunday feastre. And every Naranjan was told us, he would see her for many years sitting in the back of the class. És Naranjan Maharaj mondta, hogy évekig látta ott a leghátul ülve így. But because her husband respected her like a Vaishnava. De mivel a férje tisztelte őt, mint egy vaisnavát. After some time her arms kind of came down and she started listening more. Egy idő után már nem keresztezte, nem fűzte keresztbe a karját, és jobban odafigyelt a leckére. Today she's initiated, her name's Lila Dasi.
ma Lalita Dászinak hívják. Because of respect. A tisztelet miatt, amit kapott. Respect is such an important thing. Olyan fontos a tisztelet. So thank you all very much. I'm sorry we went so long over time. I wanted to kind of share something with the wonderful devotees here. It's very hard for me to enter into your sangha. Köszönöm szépen. Elnézést, hogy kicsit túlmentem az időn, de ezt nagyon szerettem volna befejezni, mert fontos téma, és nehéz nekem belépni a közösségetekbe. Shri Shri Radhasham Sundar Ju ki, Granthara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Gaur Premanande, Vanchakalpadrubhishcha Kripa Sindhubheva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo Ananta Koti Vaishnava.